Hirdetem a bíróság ítéletét. A bíróság kötelezi az alpelső 5 napon belül tegye közé az általa szerkesztett magyarjelen.hu internetes sajtótermékben az alábbi helyreigazító közleményt a sérelmezett internetes sajtótermékkel azonos betűtípus és betűméret alkalmazásával, továbbá közvetett és vagy közvetlen szöveges és vagy képi, illetve és vagy egyéb kommentár nélkül oly módon, hogy a helyreigazító közlemény az eredeti magyarjelen.hu, a fiú 15 volt az organista több mint a duplája, amikor megismerkedtek linken, a cím alatt a lead, tehát a bevezető felett közvetlenül, további kattintás nélkül elérhető módon legalább 30 napig, azt követően pedig mindaddig, amíg az eredeti kifogásolt cikk hozzáférhető, továbbá a magyarjelen.hu kezdőoldalának legelején úgynevezett görgetés nélkül ugyanolyan módon, ugyanolyan betűtípusban, ahogyan a sérelmezett cikk címe a kezdőoldalon megjelenítése került, legalább 24 óra időtartamban jelenje meg a helyreigazítás Varnus Szavér programművésszel kapcsolatban cím, amelyre kattintása az eredeti cím, illetve a helyreigazító közlemény közvetlenül elérhető helyreigazítás Varnus Szavér programművésszel kapcsolatban. A 2024. november 27 napján megjelent a fiú 15 volt az organista több mint a duplája, amikor megismerkedtek című cikkünk címében és bevezetőjében valótlanul állítottuk, hogy néhai Csiszler Attila táncművész 15 éves volt, amikor megismerkedtek Varnus Szavér orgonaművésszel és a szeretője lett. A bíróság ezt meghallóan a keresetet elutasítja. A bíróság kötelezze az Innovatív Kommunikáció Alapítványt, hogy 15 napon belül fizesse meg a felperesnek 30 000 forint per költséget. A bíróság akként rendelkezik, hogy a peres felek ezt meghallóan a költségeiket maguk viselik. A bíróság kötelezi a felperest, hogy fizessen meg az esedékesség napjáig az államnak az állami adó és vámhatóság illetékbevételi számlájára 15.750 forint meg nem fizetett keresett eljárási illetéket. A bíróság megállapítja, hogy 15.750 forint meg nem fizetett kereseti illeték az állam terhén marad. Az illetékfizetési kötelezettség a határozat jogerőemelkedését követő 60. napon válik esedékessé az ítélet, a kézbeesítéstől számított 15 napon belül fellebbezésnek van helye, melyet a fővárosi ítélőtáblának címez a felső törvényszéken lehet benyújtani. És akkor tessenek helyet foglalni az indokolás. Hát ha nagyon rövid akarnék, én azt mondanám, hogy senki nem tudta a saját állítását bizonyítani. Ugye itt a alperes a 15 éves kort azzal kívánta igazolni, hogy egyrészt a Baranyai Balázssal, illetve a Csiszler Attila mostoha testvérével és mostoha anyjával próbált ezt igazolni. Ugyanakkor ezeknek a tanúknak a vallomása azért nem volt elégséges, mert most azon túlmenően, hogy egyébként nem ápoltak túl jó viszonyt a néhaival, elmondások alapján, amit a néhaitól szereztek, illetve egyéb információk alapján állították fel azt, hogy Csiszler Attila 15 éves volt. Ugyanakkor ezzel ellentétesen nyilatkoztak a felperesi tanúk, de ami először is nagyon fontos, hogy azt, hogy meddig éltek élettársi kapcsolatban, azt senki nem tudta megmondani pontosan, még a felperesi tanúk sem, tehát ezt, hogy másfél évig álltak volna, ezt nem tudjuk. Tehát pontosan, hogy mennyi lehetett, azt nem tudjuk. Gyakorlatilag a kezdése sem igazolt ebből a szempontból. Tehát az, hogy 15 éves lett volna, ez semmiképpen nem támasztott alá. Egyrészt a Baranyai Balázs vallomása az nagyon-nagyon általánosságokat tartalmazott, tehát olyan konkrétumokat, amelyek időpontokkal lettek volna kapcsolatosak, ilyet nem tudott felhozni. Nyilván ez nem volt elvárható, illetve a Zsuzsannától, hiszen ők csak hallomásból szerezhették az információjukat, ugyanakkor a Baranyai Balázstól ez nyilvánvalóan elvárható lett volna. Ugyanakkor a felperesi tanúk közül is volt a Zoltán, aki ugye azt állította, hogy a Csiszler Attila, neki, hogy a Táncművészeti Egyetem első 3 fél évében élt együtt. Ezzel csak az a probléma, hogy a Csiszler Attila 12 évesen került a táncművészetére, tehát nem 18 évesen, mint mondjuk a Baranyai Balázs. Na most nyilván nem 12 évesen kezdtek kapcsolatot. Ettől függetlenül a Zoltán tanúnak is ugyanúgy ellentmondásos a vallomása, ahogy a amikor azt állította, hogy 2000-ben már a felperes őt felhívta azzal, hogy adja a fiát, aki elmondja, hogy ő meleg. Ehhez képest később azt nyilatkozta, hogy ő először a felperessel való kapcsolatáról 2002-2004 tájékán szerzett tudomást. Tehát ez a kettő üti egymást, ahogy a Zoltánnál is üti. Tehát ezek a tanúvallomások, én azt gondolom, hogy nem elégségesek ahhoz, hogy a saját igazát mindenki tudja bizonyítani. Ami a másik részt illeti, ugye itt a papageno.hu megjelent egy írás, ami én azt gondolom, hogy viszonylag egy túlzó írás egyébként is.
Én ennek olyan jellegű bizonyíték, tehát azt én nem tudnék neki olyat tulajdonítani, amit az Alperes is írt, ugye a halál stigmája a homlokán volt már akkor, illetve hát ugye a felperes pedig az, hogy gyakorlatilag a 18 éves gyereket cibálták, és ebből kívánt igazolni azt, hogy 18 éves volt. Én azt gondolom, hogy ez az írás önmagában egyik félnek sem igazolja az állításait. Amit én lényegesnek tartottam, az az, hogy nem tudta senki igazolni azt az állítását, amit tett. Tehát az alperes az, hogy 15 éves volt, a felperes meg az, hogy 18 éves volt. Vélhetően egyébként jó esélyen nagykorú volt, de ez igazolásra nem került. Ebből kifolyólag a bíróság kötelezte ugye az alperes pont emiatt, hogy a 15 éves kor nem tudta igazolni, ugyanakkor mivel a felperes elég komoly energiákat fektetett abba, hogy bizonyítsa, hogy 18 éves születésnap jöttek össze, és ez a másik kérdés, hogy ezt sem tudta minden tanú alá támasztani, tehát még azok sem, akik egyébként ismerték a felperest, hogy ez pontosan mikor történt ez az ismertség, vélhetően egy bulin történhetett, hogy ez pont a Csisztáti a 18. születésnapja lett volna, ezt igazából senki nem tudta úgy szintén tökéletesen alátámasztani. Mivel az Alperes nem vitatta, hogy 24 órára kitegyék a főoldalra, ezt a bíróság nem is, tehát ezt elfogadta. Én azt gondolom, ami a perköltséget illeti, ugye itt volt 2 tanú meghallgatása, akik ugye költségényt érvényesítettek. Ezt a bíróság 60 000 forintban állapította meg, ugye a 117 angol font, ami a 2 repülést illeti, azt 59.600 megközelítőleg, illetve ott volt a 4400 forintos vonatdíj, ez 60 000, mivel nem volt szükségtelen a meghallgatásuk, így a bíróság e körben a felelősségre kötelezte az alperest ennek megfizetésére. Az illeték az ugye, mivel az alperes alapítvány így értelemszerűen az állam terhén marad az ő része, a felperes meg kell, hogy fizesse a felmaradó illetéket. Röviden ennyi, és akkor átadnám önöknek egyet az alperesi képviselőnek, egyet a felperesi képviselőnek. A bíróság az ítélet egy-egy példányát közvetlenül a felperesi, illetve alperesi képviselő részére átadja. Köszönöm szépen!